A Nemzeti Összetartozás napja az 1920-as trianoni békediktátum aláírásának évfordulója, mely 2010. május 31-én az országgyűlés által került beiktatásra. A június 4-ére eső Nemzeti Emléknap tiszteletére emlékműsor várta a Derecske főterére látogatókat. Az országzászló felvonása után Mercs János és Mercs Angéla trianoni emlékműsorát tekinthették meg az emlékezők, majd településünk intézményei és civil szervezetek koszorúzással tisztelektek az első világháborús emlékműnél. Tisztelettel köszöntöm a jelenlévőket a Nemzeti Összetartozás napján. Megemlékezésünk nyitányaként az országzászló felvonása következik. Mercs János, Mercs Angéla és Kis Mercs Szonya trianoni emlékműsor következik. Nem mondjátok, hogy a haza nagyobbodik. A haza egyenlő volt mindig, ezer év óta már, és mindig az marad, mert nem darabokból összetákolt darab. Egy test a mi hazánk. Eleven valami. Nem lehet az csak úgy vagdalni, toldani. Hazám, hazám, csendes hazám, bár csak határig láthatnám. Látom füstjét, de csak alig, hogy az égen sötét elég. Máskor is hevert már elkötözött tagokkal, zsibbattan aljat a balga erőszakkal, de mihelyt fölengedt folytó köteléke, futni kezdett a vér elapadt erére. Visszakapta, ami soha el nem veszett. Nagyobb nem lett abban, csak egészségesen. Az ég alatt a fő cínyén, olyan árva nincsen, mint én. Az ég alatt a fő cínyén, lám igazi országunk visszatér kezünkre, bár a világ minden fegyvere őrizze, mert erős a fegyver és nagy hatalmasság, de leghatalmasabb mégis az igazság.
útja, mint a Dunánk és csillagok útja. Nincs ember, aki azt korlátozni tudja. Testvér, mikor az úton jársz, szíved fáj, engem nem látsz. De ha fáj, s mit tudsz tenni, egyszer ennek így kell lenni. Él a Nagyisten, és semmi sem egy kárba. Magyarok se lettünk pusztulni hiába, hanem példát adni valamennyi népnek, mi görbék s biztosak pályái az égnek. Ebből tudhatod már, mi a magyar dolga, hogy az erős előtt meg ne hunyászkodj. De egyszerűen meg így kell lenni, ketten két útra indulni, meg kell egymást próbálni, meg kell egymást próbálni. Erős igazsággal az erőszak ellen. Így élj. S nem kell félni. Veled már az Isten. Kelnek a zsarnokok, tűnnek a zsarnokok. Te maradsz. Te várhatsz. Nagyak az állogok. Zsibbad a szabadság. De titkon bizsereg. És jön az igazság. Közelebb, közelebb. Úgy megválunk mi egymástól, mint a lapi az ágától. Úgy megválunk mi egymástól, mint a lapi az ágától. Magyar nyelv, vándorutakon kísérő, sértett kőgömbben értőm és kísértőm, kínok közt gondjaimtól részegen, örök zöld földem és egész egem. Bérem, bírám, borom, míg bírom, és soraimmal sorsom túl a síron, kuriongó kenk, komisz közöny, konokgyász, mennyei podgyász. Magyar szó. Ajkamon, s gégén lazán bont hangszerén, lázam, házam, hazám. Almom, álmom, lovacskán, csengős számom. És dala számon, mit kérnek majd számon? Nincs vasvértem, páncélom, melvasom, de berzsenyivel zeng a melkasom. S nem győzne ellenség randomra törvény, sem haditörvény. Jöhetsz rám méreggel, tőrrel, ékkel, de én itt állok, az ikes igényekkel. Árkombokon gergehetsz két világnak, a hangutánzó szók utának szának, mint sustorgó füzesbe font utak fölött, alkonyakkor krúgató ludak. És minden szavamban százszor látom orcád, hús Magyarország. Magyarország az én hazám, itt nevelt föl apám anyám. Itt ringattak a bölcsőben, ez épp honnak szent ölében. Azért oly szép ez a világ, mert a szívem Magyarország. Nincs is többi áldott otthon. Ez a földnek minden java. Én Istenem, jó Istenem, oltalmazó segedelmem, vándorlásban reménységem, ínségemben lát kenyerem. Valahogy minden messze lett. Valahogy minden messze lett. Hallom néha a hegyeket, úgy hívnak, oly primitíven, fehér szívére húz a tátra. Felétek tér lesz nem sokára, nem bírom itt, nem bírom itt hiára. Rajzotok föltükrözi szívem, ki megrabolt volt régi kincset.
úgy sincs ki sorsotok sirassa, a nagy dacos kedv bennem sincs meg. Tudsz-e még kurucz lenni, tosse? Naívan, hittel, jól, szerint, hiszen semmi, házak, az esték, nők. Kivitt el titeket tőlem, kergettük egymást az időben, eltévedtem és nem keresték a nyomot. Eldobáltam lázat, ideget, vért, megálltam, fáradt vagyok, nem tudom, ki keres még. Nem tudom, vagytok-e még igazán, sorsá kovácsolt otthonok, ti messzik. Valami elvitt egyre messzibb. Vagyok-e még? És van-e még hazám? Valahogy minden messze lett. Fölfáj egy ház, egy híd, egy ablak. Hallom néha a hegyeket. Csiratra, csiratra, csiratra. Legszebb ország hazám, az öt világrész nagy területén. Egy kis világ maga. Nincs annyi szám, ahány a szépség gazdag kevelén. Van rajta bérc, amely tekintetet vét a Kaszpi-tenger habjain is túl, és rónasága, mintha a föld végét keresné olyan messze, messze nyúl. Magyar vagyok. Természetem komoly, mint hegedűink első hangjai. Ajkamra felfelröppen a mosoly, de nevetésem ritkán hallom. Ha az öröm legjobban festi képen, magas kedvemben sírva fakadok. De arcom vég a bánat idejében, mert nem akarom, hogy sajnáljatok. Magyar vagyok. Büszkén tekintek át a múltnak tengerén, ahol szemen egekbe nyúló kősziklákat lát. Nagy tetteidet bajnok nemzetek. Európa színpadán mi is játszott. S milyenk nem volt a legkisebb szerep. Úgy rettegé a föld kirántott kardunk, mint a villámot éjjel a gyerek. Magyar vagyok. Mi mostan a magyar? Hol dicsőség halvány kísérteme? Föl-föl tűnik, s lebúvik nagy hamar, ha vert az óra, odva mélyébe, hogy hallgatunk. A második szomszédig alig, hogy küldjük életünk eszét. Saját testvéreink, kik reán készítik a gyász s gyalázat fekete mezét, magyar vagyok. És arcom szégyenben ég. Szégyellenem kell, hogy magyar vagyok. Itt mi nálunk nem is hajnallik még, holott máshol már a nap úgy ragyog, de semmi nem is jó. S hírért a világról, el nem hagynám én szülőföldönek nagy szerepem. Hőm szerepem,
imádó gyalázatában is nemzetet. Mindent kérem még elmondanom, ha nem teszem, talán már nem is lesz rá alkalom. Elmeséljem, milyen jó, hogy itt vagyunk, mint a régi jó barátok, egyet mondunk, s egyet gondolunk. Emlékezésünket koszorúzással folytatjuk. Megkérem a jelenlévő szervezetek tisztelt képviselőit, hogy helyezzék el koszorúzat az emlékművel.
tisztelő jelenlétüket, megemlékezésünk zárásként kérem, énekeljük el közösen a szózatot.